A debreceni Ármintrét Kft. Saját forrásból finanszírozott, 2000 négyzetméteres csarnokkal gazdagodott, amit július 6-án szalagátvágással adott át a cég és a város vezetése. A 75 főből álló vállalat a hazai piac egyik legmeghatározóbb szereplője az elektrodisztribúció területén. Kovács Sándor, az Ármintrét Kft. Ügyvezetője az eseményen elmondta, a csarnok átadó egy fontos mérföldkő a cég életében. Ez a második csarnok egy rendkívül fontos mérföldkő a cégünk életének. Ezáltal 4000 négyzetméteren 7000 raklapnyi áru tárolására és kezelésére leszünk képesek. Új munkahelyet fogunk teremteni, valamint megnövekedett árukapacitással rendelkezünk. Pap László, Debrecen polgármestere büszkeségét fejezte ki a vállalat felé, és kiemelte, a város gazdasági fejlődésének fontos pillérei a kis- és középvállalkozások. Nagyon büszke vagyok arra, hogy a debreceni kis- és középvállalkozói szektor komoly növekedési potenciállal rendelkezik. Hosszú-hosszú ideje mondjuk, és igyekszünk is segíteni a debreceni KKV szektor fejlődését. A 14-20 közötti időszakban nagyon jelentős Európai Uniós forrásokat sikerült elhozni a debreceni kis- és középvállalati szektor fejlődése érdekében, és az látszik, hogy ezek a források ezek jó helyre kerültek. Debrecen egy olyan gazdasági klímát, egy olyan gazdasági ökoszisztémát tud fölmutatni, amely inspiráló. A cég a jövő évben további beruházásokat és 15 új munkahely megteremtését tervezi.